Itt van az idő, szép karácsony végre jő. Nem jó most nekem, ide fagy a fenekem. Mennyi csomag, jaj de jó, és sütik, esik a hó. Ajándék lesz dögivel, karácsony szelleme jött el. Ilyenkor csak béke van, hát félre bánat, félre búk. Villámbombát szólok én, hogy most ne legyen háború. A karácsony izgalmas, a plázákban csak úgy tolonganak. És mert csak mindet kapok nekem, azért is jó ez a nap. Halloween az róla szól, a szilveszter szörnyű volt. Hálaadás, unalom. A karácsonyt akarom, jó meleg a kandalló. Hasam szemem, jaj de jó. Bezár minden iskola, a karácsony Egy csoda. A házak mind jégből vannak. Benne jégemberkek lakva, hordhatjuk az aipulcsit. Annyi sok szép ruha van itt. A karácsony nagyon jó! Veszekedni nem való. Szárnyat kap a képzelet. Remélem lesz kísértet. Kíséret? Nem, kísértet. A rossz kedvem is elszáll, végre látom már a lényeget. Hogy is lenne bánatos, ki láthat ilyen fényeket. Olyan sok az ünnepnap, 5 napjára ki mit kap? Én mindegyiken dolgozom, a karácsonyt akarom. Jó meleg a kandalló. Hasam tömem, jaj de jó. Bezár minden iskola, a karácsony Egy csoda. Imádom a díszeket. Én meg a gyerekeket. Csinálok még fényeket, áteszem a lényeget. Karcsajázunk vékony égen. Kaja minden mennyiségben. Visszavisszük, mi nem jó? Hopp, felugrik 6 kiló. Cuki cica takaró. Nagy csapka a kis tarkón. Gluténmentes sütike. Tojás, likör, ízlik. Ajándékba új autó. Karácsonyi lézersó. sült csirkés dísz kell nekem. Sajból készült Betlehem. Együtt így ünnepelünk.